Amióta élethangra tanítottak, hogy mindig adjak hangot a véleménynek, mert én már megteltem. Amióta élek, mindenki rohadt ideges lesz, ha tényleg meg is teszem. Magam fölösleges is mentegettem, a magyar tanárom is beivatta a szüleimet, mert 10 évesen kritizáltam az onkai anyagot, mert azt hittem megtehetem. Persze a sors iróniája, nagy eséllyel kizárólag csak én tudtam kamatoztatni az onkai anyagot, úgyhogy hát fuck my life, bolyanini. De amit mondani akarom, még ha a helyzet nem is javult, akkor legalább egy ember akadt, aki megpróbálta. Most rendben magam szorosabb, pongázra. A vélemény a fontos, de a véleményed mindig kérdőjelezd meg. Ne légy abszolútista, majom, soha semmit nem szabad tényként kezelned. Ne csak beszélj, mondj már végre valamit. Vagy ennyire leszoktunk volna a szólás szabadságáról. Vagy ami még rosszabb, már nincs is mit szólnunk egymásról. Ha már egyre kevesebbet ragaszkodunk egy politikai párthoz vagy egyházhoz, akkor ezzel párhuzamosan érdektelenebbé is vártunk volna? Már persze kivéve a ragaszkodás tárgya mondjuk volna. Észrevetted? Mindig azt mondjuk, hogy ők. Sose azt, hogy mi. Mikor hallottad, hogy mi tehetünk róla, mik mondhatunk el, de mi is javíthatunk rajta? Hát, mi tagadás? Mi? És a tagadás. Mielőtt mindenki behúzná a fülét és a farkát, gyorsan mormoljunk el egy mantrát. A hatalom illúziójának a legerősebb fegyvere a tehetetlenség delúziója. A hatalom illúziójának a legerősebb fegyvere a tehetetlenség delúziója. A hatalom... Kedves parlamenti képviselő! Szevasz, Fityó! Kinek a képét viselitek? Nem a miénket, az biztos, pedig öreg hiba. Veszélyesen diktatórikussá kezdtek válni, és lássátok be, már nem elég a média hakni. Tudjátok, ha minél jobban nyomjátok le a rugót, az annál erősebben fog arcon csapni. És kedves magyar nép. Ugye nem csak trendből mész ki a térre tüntetni, mert ha te jólóból mész izzadságban fürdeni, szerinted ki fog téged igazán komolyan venni? Hello! Ez itt a Slam Poetry Miskolc, és nekünk van egy fontos szokásunk. Mi gondolkodunk is, nem csupán beszélünk, ez egy sajátos szeszélyünk.